az így néz ki. Mutatom a gombokat. Így, és egy oktával lejjebb is ugyanezt eljátsszuk. Így, mutatom lassan. Ez a jobb kéz. Nem nehéz a bal kéz sem, az pedig itt játsszuk. G. És egy oktával lejjebb ugyanúgy követjük bal kézzel. Nem, egyel följebb, bocsánat. Akkor próbáljuk meg ezt. Leteszem ide valahogy a telefont, hogy lássátok. Próbálom beállítani úgy, hogy tényleg látszódjon, hogy a két kézzel játszva együtt. Hogy néz ki, és hogy hangzik.